Sziasztok! Megint olyat nézünk, hogy különböző élethelyzetek hogyan alakulnak, illetve milyen blokkok, gátak vannak abban az élethelyzetben, hogyan lehet esetleg megoldani, és milyen eredményre, milyen jövőbeli eredményre számíthatsz akkor, hogyha azt a blokkot, azt a gátat elhárítod az útból, és milyen jövőbeli eredmény lesz akkor, ha meg nem. Az első lap jelöli majd azt a élethelyzetet, azt a témát, amiről te mondjuk kérdeznél, és minden esetben a te szemszögödből kérdezzük. A második lap jelöli azt a valós helyzetet, ami a mögötte van, még akkor is, hogyha mondjuk te nem biztos, hogy úgy látod. A harmadik mutatja meg az akadályt, a negyedik lap mutatja azt, hogy milyen kifejlett, milyen jövő várható, hogyha elhárítod az akadályt, és az ötödik lap pedig azt mutatja, hogy milyen, hogyha nem hárítod el, vagy nem tudod elhárítani, vagy nem akarod elhárítani az akadályt. És erről szól akkor ez a kirakás, és akkor lássuk, hogy az első lapot kérem, hogy mi a jelenlegi élethelyzet, mi a valós élethelyzet, amit esetleg lehet más, mint amit te gondolsz, mi az akadály, mi a blokk ebben a szituációban, mi az, amit el kellene hárítani, és mi történik akkor, mi lesz a jövő, hogyha ezt elhárítod, és mi lesz akkor, ha nem akarod, nem tudod, mi jó. Megnézzük akkor, hogy mi a kardok királynője. A kardok királynője, aki, az agyas királynő, aki túl sokat agyal, aki túl sok mindentről van meg a véleménye, de az is lehet, hogy túlzottan őszinte, legalábbis abban a környezetben, vagy egy-egy szituációban túlzottan őszinte, és oda nem éppen illik, vagy nem az a környezet, az a társaság nem szokott ehhez hozzá, és nem is tud vele mit kezdeni. És megnézzük akkor a második lapot, miről van itt valójában szó. A kelyhek 8-as, a tunyaság lapja. Itt lehetséges, hogy párkapcsolatról van szó, kelyhekkel kapcsolatosan, vagy legalábbis kapcsolatról van szó, ahol nagyon passzolhat az, amit mondtam, hogy őszinteség, az nem biztos, hogy szeretik, nem biztos, hogy jól fogadják azt, hogyha kardok királynője kimondja azt, hogy ő mit gondol, és mit lát. A tunyaság az például jelentheti azt is, hogy a másik személy, aki ebben a kapcsolatban szerepel, ő nem erőlteti meg magát a kapcsolatért. Tehát itt jelenthet egy olyat is, hogy nincs meg az adok-kapok egyensúly a kapcsolatban. Lehetséges, hogy a kardok királynője az, aki több mindent tesz bele a kapcsolatba, és a másik személy az pedig nem tesz annyit, vagy egyáltalán, vagy közel sem annyit, mint amennyire szükség lenne, és mondjuk ezt elég karakánul, őszintén megmondja a kardok királynője ennek a másik személynek. De akkor megnézzük, hogy mi az akadály itt, mit mutatnak a lapok. A kelyhek királynője. Ez két jelentésre is lehet, mivel két királynő van itt, lehetséges, hogy van itt egy másik személy, aki mint akadályként jelen van, tehát ez egy hármas kapcsolódásra is utalhat, és akkor ő az akadály. És a másik esetben pedig lehetséges az, hogy a kardok királynője ennek a másik személynek, a kapcsolatban érintett másik félnek, és az mindenféle kapcsolat lehet, nem csak szerelmi kapcsolat, hanem lehetséges ez itt
családon belüli szülő-gyermek kapcsolat, rokonságban, munkahelyi, munkatársi kapcsolódás. Mind a kettő lehetséges, és ebben az esetben a Kelyhek királynője, ő a női energiák birtokában lévő személyt mutatja. És a női energiák birtokában lévő személy, bár törekszik arra, hogy őszinte legyen, és neki sem kenyere az, hogy hazudjon, de ő képes úgy megfogalmazni az ő meglátását, az ő gondolatvilágát, az ő véleményét, hogy az a másikat ne sértse meg, sőt, időnként meg tudja úgy fogalmazni ezt a véleményét, mintha a másiknak a gondolata lenne. Ez egy echte, egy valódi Kardok királynőjétől, ez egy nagyon nehéz elvárás, és pont ezért van itt akadályként, mert aki ilyen állapotban van, vagy ilyen energiában van, aki nagyon őszintén, bátran oda mer állni, és felmeri vállalni a gondolatát, a véleményét, az nagyon nehezen tudja magát rávenni arra, hogy ő úgymond alárendelődjön a másik személynek. De valójában nem rendelődik alá, tehát a Kelyhek királynője, ő nem rendelődik alá, hanem ő egy olyan kommunikációt tanul meg, egy olyan viselkedésmódot tanul meg, amivel a másikat nem becsapja, hanem a másiknak az erényeit emeli ki, és az ő szemszögéből kommunikálja le a dolgokat. Tehát és azért lehetséges az, hogy például a másik személy úgy gondolja, hogy ő találta ki, mert ezt olyan ügyesen tudja a másik személy szemszögéből elmondani, hogy az teljesen tud azonosulni vele. Tehát itt most a Kelyhek királynőjét én leginkább ebben érzem, az, hogy ti, aki nézitek ezt a kirakást, vagy akit ez érint, lehetséges, hogy egy olyan szemszögből, vagy egy olyan módon kell lenne elmondani a dolgokat, hogy tehát például ne ezt a kifejezést használjátok, hogy tunya, meg lusta, meg gyáva, mert ezek, tehát hogyha például egy bármelyik másik embernek ilyet mondtok, hát ő nem fogja ezt szeretni. Neki nem az lesz a véleménye, hogy jaj, de jó, hogy elmondtad, hanem úgy bezárja előttetek a falat, hogy utána akármit akartak mondani, soha többet nem fogja meghallgatni. Hanem a Kelyhek királynője, bár tudja, hogy ez a viselkedés nem megfelelő, ő nem kezdi el minősíteni, nem kezdi el jelzővel ellátni azt a viselkedést, hanem azt mondja, hogy jó, te így látod, te így viselkedsz, de mi lenne, hogyha megnéznénk más szemszögből is, és mi lenne, hogyha te ezt csinálnád, vagyis hogyha így látnád, vagy úgy látnám, vagy én úgy érzem, hogy ez nekem sokkal jobban esne, én nagyon szeretném azt, hogyha így történne. És akkor most itt eszembe jut az is, hogy például nagyon sokszor esünk abba a hibába, a nők főleg, hogy azt hiszük, hogy a másik azt gondolja, amit mi. De nem. A másik ember teljesen mást fog gondolni egy-egy adott szituációban, mint mi, és ezért célszerű úgy elmondani, hogy én örülnék, vagyis én úgy érzem, és én nekem ez jelent örömet, hogyha ezt a szituációban így meg így viselkedünk, vagy hogyha örülnék annak, hogyha többet beszélnénk, örülnék annak, hogyha
beszélnénk erről, vagy ha lenne rá időt, hogy ezt megbeszéljük, és nem várni azt, hogy a másik tudja. Mert a férfiak, például férfiaknál, ők kifejezetten nem szeretik azt, hogy gondolatolvasósdit játszanak. Ők nem díjazzák ezt, és lehet, hogy amíg a szerelem nagy, addig ezt nem teszik szóvá, később viszont ez nagyon is visszájára tud fordulni, ezért itt határozottan érzem azt, hogy a Kelyhek királynőjénél ilyen asszertív kommunikációra nagyon-nagyon nagy szükség van. Na, és hogyha képesek vagytok arra, hogy mondjuk ezt a minőséget felvéve mondjátok el azt a problémát, vagy azt a szituációt, amit itt látok, akkor mi lesz az eredmény? Hát kijött a botok hetese, mint bátorság lapja. Lehetséges, hogy ez olyan jól sikerül, hogy ezen felbuzdulva képesek lesztek ti is a későbbiekben is ezt az eszközt újra és újra alkalmazni, de az is lehetséges, hogy a másik személyben tisztázódik le az, hogy valójában mi történik, és ő benne indulnak el ezek a bátor gondolatok, hogy akkor hogyan viszonyultunk eddig egymáshoz, hogyan történtek ezek a dolgok. Tehát, hogy itt valamilyen szinten ő mégiscsak magáévá teszi a ti elgondolásotokat, mert úgy adtátok elő, hogy ez őt nem sértette, hanem őt mondjuk egy kicsit fölemelte. Tehát, vagy pedig a ti érzéseteket mondtátok el, azt közvetítettétek, és ő belegondolt ebbe, hogy jaj, hát ha neki ez ilyen rosszul esik, akkor nem biztos, hogy én azt akarom, hogy neki ez így ilyen rosszul essen. És mi történik akkor, hogyha nem ilyen módon, hanem maradtok a kardok királynője? Kijött az erénylapja. És ezt mondjuk még pozitívnak is tekinthetném, hiszen a botok hármasa, az erénylapja, az nagyon szép lap. És egy kardok királynője minőségenek valóban erény az, hogy én megmaradtam az őszintének, én megmaradtam a szókimondónak, én megmaradtam a logikus és mindent is megmondó embernek, de tényleg ez a jó a párkapcsolatban? Tényleg ez a cél? Hogy a kardok királynője az győzzön? Ővé legyen az utolsó szó? Biztos, hogy ettől lesz hosszú távú az a kapcsolat? Szóval az erény itt ebben az esetben lehet negatív értelem is. És ez tényleg attól függ, hogy ti mit szeretnétek, hogy megmaradni ebben a megmondó kardok királynői állapotban, vagy hajlandóak vagytok beleállni ebbe a másik minőségbe, és akkor ez már két királynői minőség, és tudjátok, hogy az uralkodónő minden íggyel rendelkezik. Tehát ő erre is képes, adott szituációban erre is képes, ő másik szituációban tud botok királynőjeként és érmék királynőjeként is viselkedni. Ez itt mind a kettő igazából nekem az érzelmek kifejezéséről, a szavakkal és a felismerések kifejezéséről érzelmes, odafigyelő módon, női minta alapján van. A másik kettő, ami nincs itt, az pedig az anyagi síknak a megélése és annak a rendezéséről szól. Tehát itt valójában, mint ahogy mondtam, én nagyon a kapcsolat, egy kapcsolatnak a lekommunikálását érzékelem, és itt csak az a lényeg, hogy ti mit szeretnétek. Azt szeretnétek, hogy legyen bátorságotok ahhoz, hogy változtassatok
a jelenlegi rideg jégkirálynői minőségeteken, és átmenjetek egy melegszívű, érző királynőibe, vagy pedig megmaradtok ebben, és akkor örülhettek annak, hogy én megmaradtam eredeti mélyvoltomba, és mindenki hát csináljon, amit akar. Szóval ez a döntés, ez viszont a ti döntésetek, hogy melyiket szeretnétek, hogy mi az, amivel azonosulni tudtok, de itt erre az élethelyzetre hívták fel a lapok a figyelmet. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok a véleményetek, köszönöm a lájkot is, egyéni, személyes konzultációért a lenti elérhetőségben és a komment szekcióban, vagyis hát a leírásban minden benne van. Minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!